Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a valaha szeretett személlyel, aki most pillanatnyilag ex. Hogy ez már régóta így van-e, vagy csak nem túl régen történt ez a szakítás, vagy a különválás, ez mindenkinél más. Ettől függetlenül ő most jelenleg nincs veled, és megnézzük, hogy akkor mit lehet róla tudni, hogy van ő, gondol-e rád még, vagy érez-e még irántad bármit. Úgyhogy erre a kérdésekre keressük a választ. Hogyha ezt személyesen szeretnéd, ugyanezt a videót, ugyanilyen kirakással, akkor arra is van lehetőséged. A leírásban megtalálod a linket, csak azt kell kérni, úgyhogy neki is kezdünk. Tehát az a kérdés, hogy mit lehet tudni erről a valaha szeretett személyről, akit még lehet, hogy most is szeret a néző, de jelenleg ő egy ex. Tehát mit lehet tudni róla, mi van vele, milyen gondolatok gyötrik, vagy nem gyötrik, tehát, hogy mit tudhatunk meg róla, hogy van ő. Ez a kérdés, hogy van ő? Nos, hát úgy látom, hogy van az ő szívében valaki, aki lehetsz akár te is, de most úgy nevezem, hogy a szívének választottja, vagy a szívének kedves személy, aki nagyon is kedves. És akivel kapcsolatosan úgy látom, hogy nagyon nagy változások zajlottak le benne, vagy aki elindított benne ilyen hatalmas változásokat. Lehetséges, hogy a múltban ő például csak úgy gondolta ezzel a szívének kedves személlyel összefüggésben, hogy az csak tisztán testi vonzalom, és néhány alkalomra szóló kapcsolat. Ugyanakkor úgy látom, hogy pillanatnyilag azért ez kicsit másképp látszik. De akkor itt megkérdezem, hogy mit jelent a pénz. Mit jelent a pénz? Amikor kiraktam, akkor úgy jött, hogy a pénz hiánya. De itt most leginkább arra érzem, hogy mennyire nagyon fontos számára ez a szeretett személy, a szívének kedves személy, tehát ugye ennek a nyomatékosítójaként szerepel itt a pénz, aki iránt hűséget érez, aki iránt úgy gondolkodik, hogy a sors hozta az útjába, a sors intézte el azt, hogy ők találkozzanak, viszont a sors intézte azt is, hogy most éppen hát nem egészen úgy működnek a dolgok, ahogyan azt lehet, hogy ő szeretné. De akkor megnézzük, hogy mit jelent a halál. Mit jelent a halál itt? Milyen változást? Elképzelhető, hogy ezek a változások elég hirtelen történtek, de az is lehetséges, hogy ezek a változások az ő környezetében történtek, az ő otthonában, az ő családjához való viszonyában, azokban a szokásokban, amelyeket ő eddig követett, és ezek történtek hirtelen benne. Lehetséges az is, hogy ezek a változásokkal a környezete nem tud mit kezdeni, és tehát olyan nagy erejű változások. Ez minden ember életében elkövetkezik, hogy olyan változásokon megy keresztül, amire a környezete nem talál szavakat, nem érti, hogy mi történik vele, hirtelen egyszer csak elindul olyan irányba, amiről azt se tudták, hogy
akar egyáltalán arra menni valaki, vagy például ez is egy ilyen változás lehet, amikor az ember egyszerűen csak otthagy csapott papot és megy, mert belül teljesen megváltozik, és itt most határozottan a belső átalakulást érzékelem itt a halállapjából, hogy ő benne a múltjához, a komfortzónájához, a szokásához való hozzáállásában történt jelentős változás. És akkor még a szerencsétlenségre is kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg. Itt mondjuk ezt erősítik meg a lapok, amit az előbb elmondtam, tehát hogy itt nagyon mély lelki átalakulás történt, belső átalakulás, ami el is gondolkodtatja őt magát is, és hogy ennek vajon köze van-e ahhoz, hogy a titeket például a sors, vagy hát nem titeket, mert ugye, hanem ezt a személyt, aki az ő szívének kedves, azt a sors hozta az útjába is, hogy ehhez köze van-e a sorsnak, az égieknek, ennek az egésznek, tehát hogy ez hogyan van. Lehetséges, hogy még őt magát is meglepi ez a hatalmas változás, amin ő keresztül megy, és lehet, hogy nem is érti ezt. Én például, amikor ezen átmentem, akkor nekem fogalmam se volt, hogy mi történik, egyszerűen csak elszenvedője voltam az egésznek, és ilyen érzéseket érzékelek most az ő irányából is, tehát, hogy ő próbálja kitalálni, hogy most akkor ez micsoda, ami vele történik. Jó, akkor megnézzük azt, hogy te vagy-e ez a csoda személy, aki az ő szívének így kedves. Vagyis megkérdezzük azt, hogy ez az ex, ő mit gondol a nézőről most, ha rágondol, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban. Tehát a néző iránti gondolatait kérdjük meg ennek az exnek, hogy mit gondol róla. Ez az ex mit gondol a nézőről, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban. Hát, ami elsőre eszébe jut, az mindenképpen az a rengeteg akadály, ami köztetek fennáll. Majd mindjárt rákérdezünk, hogy milyen akadályok ezek, de lehetséges olyan akadály is, ami például őt egy korábbi dologhoz kötheti egy korábbi kapcsolathoz, kötheti a szüleihez, a testvéreihez, vagy bármi olyan dologhoz, vagy olyan személyhez, olyan helyzethez, ami hát mindenképpen útban van ahhoz, hogy felé tudjon nyitni. Mivel középen az állandóság lapja van, ezt határozottan érzi, hogy veled kapcsolatosan van égi beavatkozás, tehát, hogy ő úgy gondolja, hogy nem pusztán a ti akaratotok érvényesül az egymással való viszonyatokban, és lehetséges, hogy veled kapcsolatban eszébe jut az is, hogy ő milyen nagyon szeretne, vagy szeretett volna egy családot, akár veled, vagy általában véve is, csak egy családra vágyott volna, ahol az őszinte, tiszta szeretet van a fókuszban. De megkérdezzük, hogy akkor milyen akadályokról van itt szó. Az ellenségre kérnék szépen még plusz információt.
Igen, itt, ahogy mondtam, lehetséges, hogy olyan korábbi ígéretek vagy szavak akár köztetek is elhangozhattak, amelyeknek a teljesítése, betartása nehézségekbe ütközik. De például, amikor vannak olyan emberek, hogy ígérgetnek állandóan, és nem tudják betartani, abban az esetben náluk gyakran megfigyelhető az, hogy ők érzelmileg még nem nőttek fel. Tehát náluk biztosan az egyik feladat, életfeladat az, hogy megtanuljanak felelősséget vállalni a kimondott szavaikért, és ez a felelősségvállalás az egyértelműen hozzátartozik ahhoz, hogy az ember felnőttként élje meg az életét. Amíg nem tudja ezt például a szavaiért is, akár a tetteiért vállalni a felelősséget, vagyis hogy betartani például az ígéreteit, amit lehet, hogy csak egy kimondott szó, az az ígéret, addig tulajdonképpen nem nevezhetünk valakit igazán felnőttnek, így érzelmi téren. Talán hallottatok már arról, hogy a 1900-as évek elején, vagy még azt megelőzően is nem nagyon voltak ennyi szerződések, meg ilyen nagyon túlburjánzó papírhegyek. Ott elég volt egyszerűen kimondott szó. Például az, hogy megveszem ennyiért, akkor annyiért vette meg. Nem kellett hozzá szerződés, mert mind a kettő tudta, hogy köti őt a kimondott szó. Nem kellett hozzátenni azt, hogy esküszöm, meg fogadom, meg ígérem, szóval ezeket nem kellett tenni, mert enélkül is érvényes volt. Na most ennek a divatja úgymond ez kiment a divatból az elmúlt évtizedekben, és egyre kevesebbet ér a kimondott szó, de azért valójában, mert egyre kevésbé vagyunk felnőttek, egyre kevésbé akarunk felelősséget vállalni a szavainkért, állandóan megpróbálunk kihátrálni, pontosan ugyanúgy, mint ahogy a belsőnkkel nehezen akarunk szembenézni. Tehát ugyanaz az kiindulója mindegyiknek, és ezért van ilyen sok pszichés probléma, mondjuk így nevezném. Tehát hogy ezért vannak most ez a sok önismereti, meg mindenféle tanfolyam, mert hogy ez így kulmulálódott, tehát összegződött az elmúlt évtizedekben, és most jött el az ideje, hogy az emberek ezzel szembenézzenek neki is. Tehát ebből most a sok mindenből ide akartam kiukadni, hogy neki, ő csak egy a sok millió ember közül, akinek ezzel a problémával kell szembenéznie, viszont nála ezt határozottan látjuk, hogy neki akadályként jelenik meg a kimondott szó. Tehát ő nem képes még arra, hogy ezt úgy kezelje, hogyha egyszer kimondtam, akkor az úgy is van. És akkor megnézzük a ház, hogy mit jelent itt a ház a veled kapcsolatos gondolatainál. Lehetséges, hogy a házról alkotott elképzelései is átalakultak, olyan értelemben, hogy mi az érték, illetve hogy a szokások, például a családjában, az otthonában a szokások, azok hogyan alakultak a múltban, és hogy ő mit szeretne, ehhez képest nagyon nagyot változtak. A szerelemre is kérnék szépen.
azok az érzései, ami a szeretettel függenek össze, azok nem változtak, azok ugyanúgy megvannak. Legfeljebb letisztult benne az, hogy mi a vágy és mi a szerelem, kettő közötti különbség. Úgyhogy ez az, amin ő keresztül ment az elmúlt időszakban. Még a levélre kérnék szépen, hát ha arra kapunk még, és hát ha megtudom, hogy mi az, amit még el kellene mondanom, mert ilyenkor van, amikor így perekedek, és nem tudok beszélni tovább, vagy amikor még valamiről beszélnem kellene. Igen, lehetséges, hogy itt a szülőkkel kapcsolatosan vannak neki olyan, illetve nem a szülők, nem biztos, hogy a szülőkkel, mindenképpen van egy személy, akivel kapcsolatosan elbizonytalanodik, és akivel szemben sorozatosan hát nem tartja be az ígéreteit, a kimondott szavakat, és ezen kellene neki változtatni, és ezt éli meg, mint nehézséget. Látjátok, már nem rákogott, tehát valahogy erről kellene többet beszélnem. Szóval, hogy nem úgy éli meg a nehézséget, mint ahogy kellene. Tehát, hogyha mindenképpen van neki, lehetséges, hogy ez te vagy ez a személy, mivel rólad kérdeztük, hogy veled szemben érzi azt, hogy másképp kellene hozzád viszonyulnia, érzi azt, hogy nem őszintébbnek, hanem hogy szavatartóbbnak kellene lennie. Mert az, hogy ő nem tartja be az ígéreteit, az teherként nehezedik rá. Jó, hát, és mint mondom, tehát az ő családdal, családi élettel kapcsolatos megélései is, azok is ott vannak, úgy, mint hogy nagy változáson megy keresztül, és te indítottad el benne mindenképpen ezt a gondolatmenetet, ezt az érzést, ami ehhez kötődik, és ami ahhoz is kötődik, hogy ő mit ígért, mit nem ígért, miről beszélt. Tehát neki, ez most úgy látom, hogy ez ilyen nagy lecke, azért is van középen a mindent látó szem. Jó, akkor megnézzük, hogy vannak-e érzései feléd, mert azt látjuk, hogy fontos a kettőtök kapcsolata az ő számára, még akkor is, ha esetleg nem vagytok együtt, de úgy látom, hogy ő ebből igyekszik levonni a konzekvenciát, például a szakításotokból is, ami nagyon helyes és nagyon jó. De akkor kérnék szépen arra, hogy ez az ex hogyan érez a néző iránt, milyen érzései vannak iránta vele kapcsolatban, tehát milyen érzései vannak a néző iránt. Vannak dolgok, amik elnyomják benne ezeket az érzéseket, úgy látom. Még az is lehet, hogy ezek ami elnyomják az érzéseit, az irántad való érzéseit, azok nem biztos, hogy evilágiak. Lehetséges, hogy olyan háttérben lévő dolgok nyomják el, amiről őnek is sincs tudomása, már csak azért is, hogy egyszerűen csak megindult a könyv, és elég nehezen tudtam megfékezni. Viszont ami jó hír, az az, hogy megjelensz te, mint szívének választottja az érzéseinél, tehát amiatt az első kérdésre kijött, hogy van az ő lelkében egy személy, az akkor te vagy. Viszont hiába te vagy a szívének a választottja, úgy érzi, hogy ez pillanatnyilag nem lehetséges megélni,
bármennyire is szeretné, és bármennyire is szomorúságot és problémát okoz ez neki, mégis úgy látom, hogy ő pillanatnyilag úgy éli meg az érzéseiben, hogy ez nem megvalósítható. De akkor itt a szomorúságra kérnék szépen, hogy miért nem valósítható meg szerinte, és miért érzi ezt a nehézséget, miért van benne ez, mi ez a szomorúság. Igen, lelki fájdalmak árán tanulunk, csak és kizárólag úgy vagyunk hajlandók tanulni, hogyha átéljük ezt a mély lelki gyötrelmet, amit például a szerelem hiánya okoz, és illetve a szerelem meg nem élése. Mert a szerelem, azt mondják, hogy a szerelem nem fáj, hanem az fáj, amit mi hozzá kötünk. És ő neki ezt kell megtapasztalni, mert lehetséges, hogy, mint ahogy ott az előbb is láttuk, mit gondol rólad, hogy nagyon sok mindent elindítottál benne, de leginkább azt, hogy ő neki meg kell változtatni a hozzáállását az érzésekhez, az érzelmekhez, mint ahogy ki is jött például ott a háznál is, és a szerelem lapjánál is az előbb. Tehát, hogy ő azért kell neki most így ezt a reménytelenséget, ezt a szomorú szerelmet megtapasztalnia, mert csak ezen a fájdalmon keresztül hajlandó arra, hogy felülvizsgálja az ő nézeteit. És ez megint csak azt tudom mondani, hogy ez mindannyiunknál így van. Nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon ritka az, hogy valaki örömében, jó dolgában azt mondja, hát akkor most nézzük, hogy akkor hogyan tudom megváltoztatni, még jobbá tenni az életemet, mert egyébként most szuper jó az életem, akkor ezt ritkán lehet hallani és látni, hogy még jobbá akarom tenni lelkileg, és nem az anyagiak terén. És akkor itt most a kevés pénzre kérnék szépen, mert lehet, hogy pontosan az anyagiak azok, amelyek őt elgondolkoztatják. Igen, a múltban volt olyan a múltban köztetek, hogy akár tervezgetés, a közös jövőnek, a közös családnak a tervezgetése, de vagy legalábbis az ő fejében mindenképpen megfordult, viszont úgy látom, hogy itt mint a anyagiakban is változás állt volna ezen a téren, és emiatt is lehet az, hogy ő például eltávolodott, vagy lelépett, vagy úgy gondolta, hogy teljességgel alkalmatlan arra, hogy ő neked azt az anyagi biztonságot megadja, amire szerinte neked szükséged van. És akkor még itt a bíróra kérnék szépen, hogy mit jelent a bíró. Lehetséges az is, hogy a különvállásotoknak az oka az ő függőségeiben keresendő, vagy pedig, hogy túlzottan, mint ahogy az előbb mondtam, túlzottan az anyagiaktól függ. És ennek a megváltoztatására is szüksége van. Tehát, hogy az érzéseiben megjelenik ez is, és mint az előbb láttuk, a gondolataiban pedig az jelent meg, hogy szinte az életének teljes területét át kell formálnia, és ezeknek a fájdalmaknak, ezeknek az érzelmi fájdalmaknak a hatására képes megtenni, és ezért is van, hogy most külön vagytok. Ez az, ami a fő oka annak, hogy most nem vagytok együtt.
de megnézzük akkor, mi várható, hogy jön-e, lesz-e köztetek közeledés, vagy fog-e közeledni hozzád. Úgyhogy arra vagyunk kíváncsiak, hogy ez az ex, aki jelenleg nem része a néző életének, mire számíthat a néző vele kapcsolatban, fog-e közeledni a következő 1-2 hétben, lesz-e kommunikáció, vagy bármi. Szóval, hogy mire lehet számítani ettől az ex-től a következő időszakban, ami 1-2 hétre, mire lehet tőle számítani. Úgy látom, hogy próbálna ő változtatni mindenképpen, de időről időre úgy látom, minthogyha visszaesne, minthogyha elveszíteni azokat a dolgokat, amit ő megváltoztatott. Mondok egy példát, tehát, hogy ő eldönti azt, hogy oké, akkor kevesebb lesz a cigi, a pia, a drog, vagy egyáltalán nem, és akkor eltelik 1 hónap, 2, és akkor nem tud ellentállni neki, vagy jön egy olyan szituáció, amikor visszaesik, amiért persze nagyon dühös magára, és akkor megpróbálja újra valahogy megtalálni ezt a fonalat, de itt bármilyen változás lehet. Tehát mindenképpen ő próbál valamit újítani az életében, és akkor most kérnék szépen a halálra, hogy mi ez a változás. És a veszteség. Nagyon szeretne veled beszélni, és azon próbál változtatni, illetve azzal kapcsolatosan vannak neki elképzelései, hogy hogyan tudna közelebb kerülni hozzád, illetve a köztetek lévő távolságot azt szeretné csökkenteni, vagy megszüntetni. Lehet, hogy erről szeretne beszélni is veled mindenképpen, vagy kommunikálni, és a bosszúságra is kérnék szépen, mert hogy valami bosszúságot is okoz neki ezzel kapcsolatosan. Hát azért vagy anyagiak terén lesz olyan, ami meghiúsítja ezt a dolgot, vagy pedig ő úgy érzi újra és újra, hogy nem elég, hogy kevés, és elszáll a bátorsága, hogy ezt a nyitást feléd megtegye. Nem látszik megint azt, hogy tutira jönne, ami nem zárja ki azt, hogy néhány esetben ne fordulna elő, hogy jön. Ez leginkább olyanoknál fordulhat elő, akik közel vannak, ott már úgy értem közel, hogy nem több 100 kilométerre vannak egymástól, hanem közelebb vannak, ott nagyobb eséllyel lehet az, hogy mégis lesz találkozás, illetve beszélgetés a kettőtök kapcsolatának a megújításáról. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönöm, hogyha megírjátok azt a kommentben, hogy mennyire rezonált veletek, mennyire tudjátok ezt így elfogadni, illetve azt, amit ránézve mondtam, azt mennyire érzitek ti magatok is. Ez nagyon jó lenne, hogyha ezt is megírnátok. Ha szeretnétek egyéni konzultációt, vagy mint mondtam, ugyanilyen kirakást, akkor azt a leírásban megtaláljátok, az elérhetőséget is, meg azt, hogy hol tudjátok igénybe venni. Ha tetszett a videó, akkor kérlek lájkoljátok, és iratkozzatok fel a csatorna tagjának. Nem sokára elérjük az 5500-at is feliratkozót, és akkor hát meglepi, bár készülök. Remélem, hogy örülni is fogtok neki sokan, úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, és nézzétek a csatornát, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!